Na cseh. Igen, ez egy olyan videó, amiben Féddel játszottam 0 órát. És hát pont az, hogy nem játszottam vele. Mert itt kipróbáltam. Na, ugorjunk bele abba a videóba. Köszönöm. Hallod? Féddel mit éri megvenni? Jaj, te nálam van, ezt hogy kell kidobni? Ja, ez az... Mit? Micsoda? Megnyomod... Spike-oz. Tök mindegy, gyere, megyünk. 4F, nem? 4G. 4G. Jó, marad nálam, egy az az áldott. Ó, kettő sejtése. Hallod? Nem tudom, hogy de kell legyen fédezni. nálad, Léci, legyen nálad. Ne add ide, tesó, G, amúgy Q-val droppolsz, de... Ti odaadtad. Mit csináljak? Tessék, szívesen. Amúgy ezzel tudok hillelni, én ezt hillelésre használom, nem is damage-re. What? Ez fasza. Nice, Fecó, nice. Kell heal. Tesó, az... Maxo... Nice. Mi az, hogy Fecó, tesó, első vagy? Tesó, ez rekord eddig. Rekord? De akkor maradjon is, tesó, akkor maradjál is így. Játékban. Spectrézek, az amúgy tök jó a Spectre. Besiftelek és így bedarálom őket esetleg. Nem shiftelsz, valkolsz, tesó. Aki shiftel, az buzi. Akkor nem shift, de miért? Nem googolok. Ja, hát az valk, tesó, az valk. Nézd, Az amikor így be... Igen, nem, az valk. Nem így, hanem így megyek. De mondom, az valk, azt úgy hívják. És az komu Jó, vett de- egy marsalt. Nem kontrollozok, hanem izézek, hanem shiftel. Á! Marg! Oh shit, not good. Egyik kapott 30-at. Fecóka, azért azon a crosshairen állíthatnál már egy picit. Nice! Harmadik vagyok, tesó, te meg az első. All my friends are toxic. Mi a bajod azzal, hogy Passionless, so Én rude szoktam and lenni az always első, negative. tesó. ő neki nem egy random. Jó, az is igaz. Nekem be van kapcsolva. Fecó. Gandál. Úgy költsél, hogy 2000-re vagy 1800-ra jöjjél ki, jó? Ezren van. De nem, a van. Nem, eladtam a izémet, most van 1500-an. Hol van a brutál? Ki írogat, tesó? Ki? Egyvelet van. Jó, az sem gép. Fecó, kalba, te sebződsz, nem? Nem, én abban hillelődök. Leszettem. Jó, Neki- plantej. Meg kell szokni, hogy 4-es kell nyomni, mert valahol meg nem... Átállíthatod erre is. Nem kell. Amúgy az R-et nyomtam. Én védem ezt az oldalt. Itt jönnek, ott jönnek, ahol én meghaltam, onnan jönnek. Ott lesz 2. Egy halt! Nice! Még egy volt. Ó, bocs, hogy meghaltam, csak... Nem baj, nem baj, nem baj, nem baj. Egyszer leszettek. De egy... GG, Fecó! Jó. Nyertünk. A 25-26-os ping, 30-as ping az jó. Az tökéletes, nekem is annyi van. Guardian vagy Phantom? Bulldog.
Ja, igen, Bulldog. Maradt 1000 115. erre. Most arra megyünk? Jó, menjünk arra. Szarom le, veszek egy szájba vandalt. Én bulldogozok, az is jó amúgy. Én így is úgy is elvesztem. De a bulldog az amúgy jó fegyver. Nem rossz. Van ultim. Nem tudom, mit tud. Ja, de az visszateleportál. Várjál. I wanna cry when you think Miért engem lőjétek? Tesó, ott persze, nyilván engem lát meg és lőlet, nyilván. Nem mást. Én lőttem. Crosshair nál is már olyan picit idegesítő amúgy. Már. Nagyon nagy. Sokkal kisebb kéne. Nem, nekem jó ez. Óriási a crosshaired. Nekem tetszik. Headshotot se azzal fogsz lőni. Előttem már headshotot is. Ne szidjál már engem annyit. Hát muszáj! Why? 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 És én egyik ott maradom. Ezek... Mi? Te nem dobta el a hillet! Nem jönnek bírja. Szép. Te is buldogozol? Hát miután de azért utálom a bulldogot, nem tud folyamatosan lőni. Nem pacek, hogy ezt tud hílelni. Mi? 86-osra felmentem 35 hágat. Oh, One enemy remaining. csak kéne plantálni, nem gondolja? Erik Mothernél van, most eszére... oda szerintem. Itt van! Ott van! Jó, Köszönöm, lelőttem. én is meghaltam. Miért vagyok már megint utolsó tesó? Mindegyik megéri, nekem például most van ultim. Nekem nincsen, én Tesó, én az ultimat beküldöm, hát mindenki megfogdag. Mi az ulti a Reinán, vagy Fade-nek? Enyémnek? Én Phoenix-el vagyok. Mark two. Reloading. Mark one. Bring them down. Bring them down. Egy halt! Still waiting. We'll catch them. Still waiting. Te nem kapok hillet! Spike down A. Ott van mögötted még mindig. Oh yeah, Danny! Szép! Hogy ilyen ember mögötted van? Jaj, neked olyan pici a célkeresztő? I'll find you. Marked one. I have the spike. Thirty seconds left. One enemy remaining. That makes three. Még hogy ucsó vagy. És ezek után már tudjátok, csak jött a szokásos. Halál. Halál. Megint. Halál. Last player És jött a körváltás. És a cég sikerült valahogy bekapcsolnom a cheatet. Nem kell rosszra gondolni. De! Sniperre! Vagy shotgunnal! De ez a csávó egy idióta! Sniper! Shotgunnal kisniperolnak ezek a cheater állatok. Jó, én most átejt célkeresztem, hogy kell? Crosshair... Primary... kettős. Ja, várjál, az nem ez a kör lesz, hanem
Majd a következő, azt hiszem. Jó, én is. Mit szólsz? Én is nyomatom veletek. Mindenki marcsalozik, mindenki szopni fog, mindenki megdöglik. Stay focused. Ez van, ezért jöttem. Where are you? Marked one. We'll catch them. Bring them down. They're blind with fear. Na, nice. Az is halt. Fecó, itt vagy? Csak félek, hogy hátba jönnek. Mert bén haltak meg a teammate-ek. Ja, ott kell... Majdnem. One enemy remaining. Az is halt. Spike down. Feljött? Sikerült feljönnie? Lehetséges. Ja, sikerült. Sweet dreams. Jó, szép. Én is lelőttem amúgy egyet. Hallod, ez nagyon kemény marsal menet volt, tesó. De az én is lelőttem egyet. One minute later. Marked one. Marked three. Bring them. Majdnem mennek fel hozzád. We found one. Leszettem egyet. Still waiting. Take hold. Reloading. Szerintem felmentek hozzád. Bring them down. Ite. Kaptam damage-et. Hátba lőttek, hátba. Hátba mentek. Spike planted. Get back. Szép. Last player standing. Te maradtál egyedül, ne. Deaktiváld és nyerünk. One enemy remaining. Next three. Deaktiváld. Marked one. Mi a szar, ez meddig üldözi? Bring them back. Nem azt, Fecó, kapsz valami 3-as vagy 4-es szint után izét. 3-as szintű vagyok. 3-as, mondom 3-as, vagy 4-es szint után kapsz egy olyat, hogy Free Agent Card. És választhatsz egyet, vagy random? Választhatsz egyet. Kit választhatsz? Amelyiket te szeretnéd, el is tudod olvasni, hogy mit tudnak. I'll find you. Mark three. Jó, bén vannak. Hát jöttek arra is. De egy bén is van sniperre, hátba fog őket lőni. És B-re vagy arra? Jó, mondjuk nyilván ez egyszerű. Hát B-re tették le az izéket. Jó van, persze. Aki szeretne több kontentet látni, most próbálok Twitch-en is streamelni. Esetleg most ugye a hétvégén nem lesz stream Twitch-en, a kommenteknél ott lesz a Twitch linkem. Ha tetszett a videó, nyugodtan lájkolt, ha pedig nem tetszett, nyugodtan diszlájkolhatod. Mindenesetre én Magic voltam, sziasztok!